a fixik is iskolába járnak. Meg kell hagyni sok muris, tantárgyat tanulnak. Játékszer, számos csövek, ez mind a tantervben. A titkot kérlek, őrizd meg, ne árulj el minket. A titkot kérlek, őrizd meg, ne árulj el minket. A titkot kérlek, őrizd meg, ne árulj el minket. A fixik. A csibe. Eugénius professzor reggelit készít, de ezen a hőmérsékleten soha nem fő meg a tojás. Mit csinálsz? Nem szabad így megemelni a hőmérsékletet, ez túl meleg. Miért nem szabad? Megölöd a csibéket. Milyen csibéket? Hol? Tudod te egyáltalán, mi ez a készülék? Azt hittem tojásfőző. Azt hitted, hogy tojásfőző? Ide hallgass, nem akarlak még egyszer itt látni. A közelébe se gyere, világos? A közelébe se jövök. De nagypapus, azt sem tudjuk, hogy mi ez. Ez egy keltetőgép. Ha a tyúk azt akarja, hogy csibék keljenek ki a tojásaiból, kotlik, azaz sokáig ül rajtuk, melegen tartja őket. A keltetőgép a tyúkot helyettesíti, és a kis csibék ugyanúgy kikelnek a tojásból. Egyenletesen meleg van benne, mint a kotló szárnyai alatt, de nem túlságos.